Sziasztok! Most indul. Na, hallóztak emberek! Ez itt a TD csapat, és itt van velem. Bence, sziasztok, és velem pedig Dominik. Sziasztok. És ez itt a DB csapat, ahogy már elmondta Dominik, és kezdtünk ugye egy csatornát. Tehát, ja. Én most textúra nélkül játszok az első videóban. Ja, nekem is, meg neki is van egy külön csatornája. A csatornán mindkettőnk szemszöge megtalálható lesz itt a DB csapaton. Igen. Ja, tehát kétszer lesz feltöltve, csak oda lesz zárójelbe írva, hogy Bence Nord 46 De szemszöge. miért nem úgy csináljuk, mint a Dogiék, hogy tudod, hogy úgy a sarokban meg ilyenek, tudod? Ja, meg lehet azt is csinálni igazából. Tehát akkor nem töltjük Hát fel tudjunk el kétszer. nagyon, mert Csak a melyikünk fogja megcsinálni? jó volt kimondanom, már álltunk én. Melyikünk fogja megcsinálni? Hát én, meg te. Hát, hogyha átküldöd a videót, Hát én majd én szerkeztem, mert nekem ugye Sony-n van. okés. És én szerintem be lesz úgy osztva, hogy mikor kiszerkeszt majd videót. Jó. Mert hogy az biztos, hogy én holnap fogok erre a csatornára fölvenni egy videót, de live-ok biztos, hogy együtt lesznek. Szerintem. Ja, szerintem. Azok így szerzek úgy húsit, meg ilyesmiket. Még egy darab bárány, ami meg is van, és megvan már 6 darab gyapjú. Jó, király, 10 húsink is van, és ez csak egy survival sorozat. Ja, itt már találtam szenet is. Ha érdekel, akkor tépéz. Tudtam, hogy ott vagy. Már látlak. Nem is Ja, lehet. oké, egyébként ez milyen szép már. Ott egy bárány. Kell az ágyad, hagyj ágyat. Már van hagyjapjunk. Mennyi? Ja. Mindegy, azért kell. Első videóban még nem lesz facecam. De még szerintem másodikban sem. Hát majd amiből úgy érezzük. Amikor meg lesz már a 4 feliratkozó mondjuk. Vagy ott. Mindegy. Jó, király, én vágtam 6 darab fát. Én most átstikkelem, és most lesz nekem a 61 plusz, vagy 61 már 64 plusz 21. 24. Jó. Na, fogy és el. Jó, van ágya mindkettőnknek. Micsoda? Van Hát ez ágya van. mindkettőnknek. Adok. Vagy Vagy szerintem lakjunk itt, nem? de inkább menjünk fel oda a hegybe, nem? Hát de ott havas, és az úgy... De nem, keresünk a dzsungelt. De várjál, nekem van egy jó ötletem. Szerintem itt ebből a hegyből kilóghatna egy ház, nem? Jó, az is jó ötlet. Na, csak akkor ide pakolunk. Elterhetem akkor a... Rossz. Jó, akkor tessék ott az ágyad. De már felvettem. Nem vetted fel, na végre. Jó. Ide letettem akkor az én ágyam. Akkor elkezdem szedni a kőt, mert kell ugye nekem. Te nem teszed le ágyad? Hm? Te nem teszed le ágyad? Meg a Csoda. barkács asztalt? Van. Várjál, vagy... te most hol vagy? Halló? Mi az? Te most hol vagy? Hát szedem a követ, mert kell ugye a kőcsákon. Itt van tök, azt kiszedem. Elég. Megkeresem. Majd nem foglak, inkább eltépézem. Most csak tököt szedek nyugodtan. Én is szedek tököt. Nem abban azért. Vagy gyere, csak tegyük már az ágyakat. Hol? Mi? Elmész. Várj, én még balkácsolni akartam mindig. Várj, itt vagy.
Szerintem majd úgy legyen, hogy fele-fele képernyő a, mondjuk az enyém, és a másik fele És meg itt a tiéd. hogy fogunk beköltözni ebbe a fajba? Hát majd ásunk ide egyelőre, ide letesszük a barkácsasztalt, meg Azt ágyat. szépen oda raktam. De nem baj, jó úgy. Így Így, szexi. Ja, na, először Én is kell szabolni fogom a lábad. Csinálok egy kementőt, ugye, hogy tudjunk sütni. Csinálok egy csákányt, meg egy kardot, azt jó van, meg Én kardot nem csinálok, csak láda. Zét. Túlbaltát. Game rule beírjam. Szerintem írjuk be, mert nem akarom nagyon a cuccait elveszteni. Ja, mondjuk. Remélem, ti se akarjátok. Jó, jó. Én meg el is kezdek sütni, mert nekem van 2 húsunk. És most megyek kajálj, hallottam bármit. Szerintem akkor mielőtt, amíg nem alszunk, addig el lesz pampointolok, és kikillelem magam. Mert még Miért? nem sütöttünk ki húsit. Most csinálom. Ja, jó, akkor megvárom. Micsoda. De azért, Neked mennyi húsod van? hát betettem az összeset a chestbe. Ha elkiveszem, azt elkezdem megsütni ezt. Nekem még kell hús meg. Nem bírtam megállni. Nem, én így alakom. Hát, hogyha beakadásaim vannak néha az én videómnál, az azért lehet, mert mostanában a OBS egy picit szarakszik, mert nem állítottam be normálisan. Ügyes voltam más néven. Nem baj, de ezután a videó után már befogom. Hol a De csáka? nem jellemző, mert a Minecraftot belagoltam. De várjál, most szerintem nem csináltam csákát. De nem jellemző arra, mert ma már beállítottam. Ez most az, hogy tényleg működik az a beállítás, és működik, mert ma már vettem fel egy Jól jön a videót. fejlesztés, igen, jól jön a fejlesztés. Ja. Na, én szerintem csinálok egy ásót, azt elkezdem csinálni a... Plusz a 5-et írd már a... Egyébként én szerintem ketten ilyen jó csapat vagyunk. Ja. Beosszuk, mikor kivágja. Na, én elkezdem a fájba, vagy várjál, ki kell vágnom ezt a fát. Én szenet szedek. Oh. Smoke weed every day. Ide be kéne vágni. Lalalala. Tudom, amikor valamelyikünk kimondja valamelyik videóban majd, hogy fű, oda be kell vágni. Smoke weed every day. Ja. Hát, hogy nem vagy. Ezután a videó után fölveszünk még egyet. Utána én törlök le dolgokat a gépről, és valahogy letöltöm majd a Sony Vegas-t. Hát én is. Majd apot megkérem, hogy valahogy szerezzek meg azt, hogy... Majd letorrentelem, vagy valami. Szerintem én is arra fogok majd kerekedni. Azt meg Jó, tudjuk hogy csinálni egy torrenten nem jó, órára. mert ki tudja, milyen vírus töltesz le itt. Nem, mert nekem van egy haverom. Ő már Basszus, nem olyan videózik, éjszaka. de még régebben, amikor videózott, akkor ő is letorrentette, és nem lett semmi baja, megmutatta, hogy hol kell. Adott még egy linket, nem tudom, hogy mege van. Ha nincs meg, akkor megnézem tapasztalt videósoktól. Milyen videósoktól? Tapasztald. Akik már sokszor torrenteltek. Mert azok biztos, hogy olyat mutatnak, hogy nem vírusos. Ha? Mondjuk én gépen bírja a vírusokat, de én akkor se szeretem, hogyha vírusos. Most csinálom a éjszakai helyünket, szóval hozhatod a cuccokat. Én most éppen viszek egy csomó szállat. Jöhetsz a cuccokkal ide. Nem tudom, hogy most melyik hangomat használjam. Tehát ezt a mélyet, vagy ezt a sziasztok, én Bence vagyok, vagy ezt sziasztok, én Bence vagyok. Jaj, Melyiket? most nem mindegy. De nem, kíváncsi vagyok rá. Mert állandóan átvált a hangom. De biztos most idén. Jó, majd ahogy kijönne, majd amelyik hang bejön, nem? Majd írjátok meg kommentbe. Igen, majd írjátok meg, hogy melyik hangot, mert látod, Igen, most is szoktak. bemélyült, meg elvékonyult a hangom. Tehát ez így lehet, hogy picit idegesít. Azért, mert torzul a hangod.
Mit csinál onnan? Vonzul, tudod, amikor kezdik felnőttessé válni. Ja, Vagy, tudom, a vagy így kamasz. kamacodik a hangod, nem is, hogy mondjam. Ja, igen. Tudom, azért már... Na, hát igen. Ja. És csak 48 szem van. Szem. Szem, jó kimondtad szem. Finom szem. Smoky, szem ide, ja. Ja, itt van 5 húsi a lábiba. Ha majd hűne. Gyere, hűne. Megyek, Dominik. Jövök a szenten. Fúj, az így nem, he. Az már ide? Igen. Mora, így. Jó éjszakát. Good night and good... Mit tudjam én? Én már nem tudtam érni a picsába. Megértem. Na, megyek fázni. Mész fázni, jó van, menjél fázni. Fáz. Ma játszottunk olyat szó, Dominik, megyek fázni. Mondom, menjél fázni, tesó. De vigyázz meg, ne fázzál. Te valami. Egyébként, amikor oldogatjuk egymást, az csak hülyeségből van. Már 11 perc meg a videó. Nem baj az? Nekem egy 20 percet Nekem még csak 11 perce. Nekem is. Oh man. Már mondjuk ugyanakkor kezdtük. Ja. Jött egy e-mail. Bakker. Ezt a kopát is lekraftolom, mert majd, hogy legyen ugye, ha majd fog kelleni. Smoke freeze. Most te lástél? Ügyesen. What? Dominik, ehe! Jaj, de szép, ehe! Hallod? Befosol, gyere! Milyen pontos? Ezt tudod, ki csinálta, te bolond gyerek? Na? Szerinted honnan szedtem a követ? Maradj! Simon. Micsoda? Azt mondja, Szedek szenet. Tudom, néha hülye vagyok. Nem, csak kicsit olyan hülyeség. Ja, csak én lehalkítom a videót, mert orrot fújok. Troll vagy. 9. Te vagy? Itt vagyok. Ja, Istenem. Szerintem majd lesz hardcore sorozat is. Majd ez. És természetesen most készítjük el egy videót, amit mondok. Nem azt a videót, amit most, hanem valami van. Majd az, amit nálad vettünk fel, amikor... Csak kitaláltam, de nyertem. Mert most jöttem haza Dominikéktól, és felvettünk egy videót, tudod melyik? Igen, szülőtípusok. És akkor és akkor ez elvileg erre fog felkerülni? Elvileg, nem? Hát, de, szerintem. Igazából nekem is útközben felhívtam Dominikot, hogy legyen már egy ilyen csatorna. Nem tudom minek, csak úgy. Igaz, nekem már van egy csatornám. Mert Dominiknak is, de nem baj, akkor is. De akkor is. Hanyas szintű vagy? Jaj, de cunci. Hanyas? Na, hanyas vagy, mondjad már. Mindjárt mondom, 6-os. Ó, basszus, még. Van itt még izé. Mindig magasabb rangú. Találtam még itt is tököt. Elég. Gyere ide! Köszönjük. Gyere ide. Azért. Oké, ügyes. Ölök egy csomó tehenet. És akkor most kapjuk majd a kommenteket beszélni, meg én tudok. Jó, nem érdekel. Ma mindjárt kapjuk a kommenteket, hogy beszélni, meg én tudok. Biztos majd.
Szereztem cukornádat. Ó, basszus. Nincs benne izé. 58 homok elég? Hát attól függ mire. Hát sima. Ez meg is üttük. Tudod, ez le... 8. Mert belebágoltam a blogba. Egyébként majd a szülőtípusosban majd én leszek a gyerek, Dominik pedig az apuka. Elnézek, lefoltam. Majd, jó, többet nem mondunk, majd a többit meglátjátok. De nekem a fejeim, meg Dominiknek a becsúszásai, meg a fejei. Hú, Találtam egy bányát! az jó. Már. Gyere már! Ez tök jó szerintem ez így. Egyelőre még így meg Jó fogunk ez a élni ilyen bánya. pici Halló, zóba. rendes izé. Még. Jó, Ugye, Isten, ez creepy. mikor lesz majd vége a videónak, mert 15 perce megy. Hát 20-kor, nem? Igazából leállíthatjuk. Elmúlnám majd. Jó, meg ráér. Na de. Na. Nem tudom, mely. Szegény barik ide beestek hallani. Szerintem menjünk haza aludni. Hogy aludjunk? Mi? Hát én itthon vagyok, rám tépészhetsz. Jaj. Hát per, otthon leszünk, de gyorsan. Én vagyok Kis Miklós, a sztár, a Itt király. vagyok. Mit sütsz? Mit sütsz, kis sütsz? Hol kiütöttem az ágyom? Mit sütsz? Mit kis sütsz? Mit Jaj. sütsz, kis szűcs? És sem bírom mondani. Mit szűcs, kis sütsz? Mit sütsz, kis sütsz? Ó, Istenem. Mit sütsz, kis sütsz? Mit sütsz, kis sütsz? Mit szűcs, kis szűcs? Moszkvicsi sluszkulcs. Most sütött kenyeret, meg ripat. Vaja, moszkvicsi sluszkulcs. Megszentségteleníthetetlenségeskedéseitekért. Én ezt ki tudom mondani. Nem. Megszentségteleníthetetlenségeskedéseitekért. Nézzétek, milyen szép itt a táj. Hát körülbelül. Olyan szép, még ezt olyan Meditáljál, Dominik, nyugi. Ja, szép. Na, ezt elkezdjük. Hello? Hello, motherfucker. Gyere, kifutok, tudod? Hát sem. Tudod, Dominik, kisbaba. Tudod, az a kisbaba, amire reagáltunk. Eltöltöttem. Egyébként szerintem ez előtt, a videó előtt lesz egy bejelentő. Ne? Nem tudom. Nem lesz amúgy. Akkor itt el is mondanám. Gameplayek, vlogok, típusos videók, meg még sok más. Ja. De azt ki is írtuk egyébként. Vagyis kiírtuk. Nézzél fel! Hello, motherfucker. Dominiknak Mikulásos skinje van. Repülő mókus lettem. Ajzom és a Hello, mókusok. motherfucker. Dominiknak Mikulásos skinje van. Ja, én még Mikulás. Milyen, hogy van? Anya. Kis Mikulás visszajöttem. Figyellek! Hát, Steakkel megütlek, Nehogy megölj! de... Na jó van! No. Gyere! Na, gyere! Na, ki jár PvP-be? Na. Kevés HP van. Én is meghaltam! Várjál!
Hello, motherfucker. Nem, még hallod? Tisztán megijedtem, már azt hittek, én fölmerül. Na jó van. Hát még ezzel azt tudtam dobálni, hóban jöttem. De várjál, hát nem volt HP-m, hát már akkor Ja, tízes. jó. PvP-zgetünk egyet így a végére. Várjál, nincsen full HP-m. Várjál, pillanat. Jó, már. Ki jár? Te, mert nekem Én! nekem is kevés HP-m van. Szerintem köszönjünk el, hé. Várjál, csak egyet végig. Hadd meg. Na jó, tényleg Na jó, köszönjünk el. kezdjünk egy mi az, mondjad már. A csatát, gyere, Nem, tényleg hagyjuk abban. Jó, na menjünk vissza az a fához. És akkor szerintem köszönjünk el. Azt mondom én is. Ja. Menjünk vissza akkor arra a fára. Szvegek leszünk, és megpróbálunk mindig ott elköszönni. Hát jó is lenne, csak nem sokára ugye elköltözünk, mert házat csinálunk. Na, 3, 2, 1. Na és akkor hát köszönjük, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett nyomni a lájkot, iratkozz fel, kommentelj, Igen. és adjatok ötleteket, hogy mik legyenek, milyen videók. Hát igen. És ezt én ma nem mondom el. Én Bence voltam, és itt volt Dominik. Sziasztok! És ez volt a Nem, a BD csapat. Első Survivor elterjedő. Első évad, első rész. Sziasztok! Sziasztok!